Mindenkit, Szabolcs Péter, ők a Nemzeti Bankból. Az informatikai felügyeleti főosztályon dolgozom. Ez a főosztály felel a magyar pénzintézeti szektornak az információbiztonsági felügyeletéért, ellenőrzéséért. És ennek részeként részt belefolytunk az EU-s felhő ajánlások, irányelvek kidolgozásába is, amellett, hogy alkottunk egy MNB felhő ajánlást. És akár közben, akár a végén lehet kérdezni az elhangzottakkal kapcsolatban, és arra teszek kísérletet, hogy gyorsan áttekintsük a pénzügyi szektornak a felhő szolgáltatásai kapcsán a szabályozási környezetet. Az előbb már felvillantottam ezt a diát. Ugye ezen a téren vannak magyar ajánlások, magyar jogszabályok, vannak EU-s irányelvek, előkészületben van egy DORA nevezetű rendelet, valamint az ENISA is kidolgoz egy felhő tanúsítási sémát. Ezekben is próbálunk valamelyest részt venni, hogy ezek úgy alakuljanak, hogy ez legjobban megfeleljen a mi elképzeléseinknek. Nézzük először a magyar jogszabályokat. Ugye a 42/2015-ös kormányrendelet foglalkozik az zártsági követelményekkel, az zártsági tanúsítással, tehát ez nagyon fontos. Aztán vannak az ágazati, pénzügyi ágazati jogszabályok, a hitelintézetekre vonatkozóan a HPT, a biztosítási szektorra, a befektetési szolgáltatásokra, a pénzügyi szektorra, kollektív befektetési formákkal, fizetési szolgáltatókkal kapcsolatos törvények. Ezek viszonylag harmonikus követelményeket fogalmaznak meg az információbiztonság terén, és ez nyilván a felhőszolgáltatásokra is kiterjed. Van a 2013. évi 50-es törvényünk, az IBTV, ez is releváns még a felhőszolgáltatások szempontjából, valamint alkalmaznunk kell az általános adatvédelmi rendeletet is, hogy ez egy közvetlenül alkalmazandó jogszabály. A jogszabályokon túl vannak ajánlások, amikben a Nemzeti Bank igyekszik támogatást nyújtani a szektornak. Elsőként említeném a felhő ajánlást, aminek a hatályos változata az 2019. áprilisában jött ki, de ezt megelőzően már volt egy 2017-es első változata ennek. Ezt megelőzően pedig egy vezetői körlevél foglalkozott a felhőszolgáltatásokkal már 2012-ben, tehát eddig megelőztük a korunkat így nemzetközi viszonylatban. Fontos még a 8/2020-as ajánlás az informatikai rendszer védelméről, ami átfogó igénnyel szabályozza az informatikai biztonság kérdését, közte a kiszervezéseket is érinti, meg a felhőszolgáltatásokra is utal. A felhőszolgáltatások nagyon gyakran kiszervezések, és a külső szolgáltatók igénybevételéről van egy 7/2020-as számú MNB ajánlás. Ez nem a teljes pénzintézeti szektorra terjed ki, ellentétben a felhő ajánlással, vagy az informatika rendszervédelméről szóló ajánlással, de ezt is hasznos forgatni. És tavaly jött ki egy távmunka és távoli hozzáférés ajánlás, mert a járványhelyzet miatt ez nagyon elterjedt, és ez szintén hatott a felhőszolgáltatások igénybevételére. Amit korábban említettem, hogy az EU-s pénzintézeti felügyeleti hatóságok dolgoznak ki felhő irányelveket. Nos, ezeknek a sorában az első volt az EBA, az Európai Bankhatóság, és ennek a kidolgozását is támogattuk. Ezt a felhő irányelvet, ezt belegyúrták aztán később a kiszervezési iránymutatásokba 2019-ben. Viszont már 2019. szeptember 30-ától alkalmazandók az ebben előírtak, és 2021 év végéig pedig minden igénybe vett felhőszolgáltatást megfelelővé kell tenni az iránymutatásokkal. Ha ez nem történik meg, akkor ez a comply or explain procedúra, tehát akkor egy megfelelő magyarázatot kell adni, hogy miért nem történik meg a megfelelés.
Most ezt az EBA felhő irányelveket mi átültettük, egyrészt a felhőszolgáltatókról szóló ajánlásunkban, másrészt pedig a külső szolgáltatók igénybevételéről szóló ajánlásunkban. A sorban következő volt a biztosítás felügyelet, és ők is kiadták az EBA alapjain álló saját felhőajánlásukat, felhő irányelveiket, mely ez év január 1-től alkalmazandó. Itt 2022 év végéig kell megfelelni az iránymutatásoknak, és ugyanígy tájékoztatni szükséges a biztosítás felügyeletet, amennyiben a megfelelés az nem valósítható meg, vagy hogyha a kilépési stratégiát addig nem sikerül esetleg megvalósítani. Ezeknek az irányelveknek a követelményeit szintén tartalmazza az MNB felhő ajánlása. Végül pedig a pénzintézeti felügyeleti hatóság sorában a tőkepiaci felügyeleti hatóság is kiadta a felhőszolgáltatás irányelveit. Ez év július 1-től szükséges ezeket alkalmazni, és szintén 2022 év végéig kell a megfelelést biztosítani. Ugyanígy a tájékoztatást azt meg kell tenni, hogyha ez valamilyen akadályba ütközik. Fölmerül a kérdés, hogyha az EU-s felügyeleti hatóságok rendelkeznek felhő irányelvekkel, akkor kell-e a magyar felhő ajánlásnak megfelelést szintén biztosítani? És a válasz az lesz, hogy igen, ez is szükséges. Egyrészt az MNB felhő ajánlás az tartalmazza az EU-s felügyeleti hatóságoknak az elvárásait, de azon túlmenően további részletesebb információbiztonsági követelményeket is előír. Tehát az EU-s felügyeleti hatóságoknak az irányelvei azok inkább elvi alapúak, az MNB-s felhő ajánlás az pedig picit több részletet, konkrétumot tartalmaz, és kiterjed a magyar jogszabályi környezetre és követelményekre is, tehát ezért fontos külön a magyar felhőajánlásnak is megfelelni. A felhőszolgáltatások adatvédelme elég nagy figyelmet élvez az utóbbi időben. Alkalmaznunk kell az EU-ban az általános adatvédelmi rendeletnek a követelményeit. Ugye itt a személyes adatok védelme az kiemelt fontosságú, az átláthatóság nagyon fontos. Ezzel szemben az USA-ban ezt nem tudjuk ilyen egyértelműen kijelenteni, hogy ez az átláthatóság meg a személyes adatok védelme az egyöntetűen biztosított lenne. Van például ez a Clarifying Lawful Overseas Use of Data, ez a Cloud Act, amit 2018 elején emeltek törvény erőre, és ez a tengeren túli adatok jogszerű használatát tisztázó törvény, amelynek értelmében a hatóságok kérése alapján lényegében bírósági határozat nélkül is kötelezhetőek a szolgáltatók arra, hogy kiadják az ügyfeleiknek az adatait. És hát ez így európai szemmel egy kicsit visszásnak tűnik. Erre a helyzetre talán rávilágít ez a második Schrems ügy is, melyben tavaly júliusban hozott az Európai Bíróság határozatot, mely kimondta, hogy az adatvédelmi pajzs az érvénytelen, az általános szerződési feltételek azok még továbbra is alkalmazhatók az EU és az USA közötti adattovábbítás esetében, de abban az esetben is további munka és vizsgálódás szükséges a megfelelő adatvédelmi kontrollok érvényesülése szempontjából. Tehát itt az adatvédelem terén merülnek föl kérdések az EU és az USA jogrendje és gyakorlata között. Nem tettem a DORA-t, ez egy betűszó. Ez a pénzügyi ágazati digitális működési rezilienciáról szóló EU-s rendelet, ellenálló képesség, magyarítva, melynek előzménye volt a 2018-as fintech akcióterv, és 2019-ben pedig az Európai Felügyelet Hatóságoknak a közös véleménye, mely arról szólt, hogy a
a pénzügyi szektornak az információbiztonságát, kibervédelmét, azt ellenálló képességét, azt erősíteni kell a szabályozás oldaláról is. És ez egy rendelettervezet, mely átfogó igénnyel kívánja az informatikai ellenálló képesség és kockázatkezelés témakörét szabályozni. Ezt ki fogják egészíteni majd szabályozástechnikai standardok, végrehajtástechnikai standardok, és ez, mindenki erre vár voltak éppen így az EU-s szabályozói felügyeleti környezetben, hogy ez véglegesedjen. Most egy kicsit elakadt ennek a véglegesítése. Jelenleg úgy tűnik, hogy 2022 másik fél évben tud legkorábban kijönni. És ezt követően még egy év lesz, amíg ezeket a szabályozástechnikai standardokat ki fogják dolgozni ez a DORA-hoz. Négy fő területre terjed ki, az informatikai és kommunikációs technológiának a kockázatkezelésére, ezen technológiáknak az incidens kezelésére, a digitális működési ellenálló képességnek a tesztelésére, és ami minket a legjobban érint, felhőszolgáltatások szempontjából, az pedig az IKT harmadik fél szolgáltató kockázatainak a kezelésére terjed ki. És mindezek fölött át ívelően kimondja a felső vezetésnek a teljes körű felelősségét ezeken a területeken. A harmadik fél informatikai szolgáltatók kockázatai kapcsán harmonizációra törekszik a DORA, meghatározza a minimum követelményeket ezen a területen, és előírja a szolgáltató kockázatainak monitorozását a szerződéses viszony teljes életciklusára vonatkozóan, beleértve a szerződéskötést, a szolgáltatásnak a nyújtását, illetve a megszüntetését is. Ennek a kockázatkezelésnek a biztosítására kidolgoz egy uniós felvigyázói keretrendszert. Ezt a kritikus informatikai harmadik fél szolgáltatókra vonatkozóan szűkíti ezt a felvigyázói keretrendszert. Ez elnevezésében felvigyázás, de tartalmában inkább felügyelés lesz, tehát tud ez a felvigyázói keretrendszer keretében vizsgálatokat is hajthatnak végre, akár bírságokat is adhatnak a szolgáltatók vagy az intézmények felé, és kialakítanak majd egy felvigyázói fórumot, mely a szektorok közti koordinációt fogja majd biztosítani. Ezeket a 25-től 39. cikkek tartalmazzák. Az előbb említett alapelvek kimondják a IKT szolgáltatók kapcsán, hogy a pénzügyi intézmények teljes felelőssége van, tehát a felelősséget azt az intézmény továbbra sem tudja kiszervezni, az nála marad, a kockázatok kezelését az arányosság elvének betartásával szükséges végezni, stratégiát kell kidolgozni a kockázatkezelésre vonatkozóan, ezt dokumentálni és igazolni szükséges, a szolgáltatókkal kapcsolatos információkat, kockázatokat nyilvántartás formájában kell majd tárolni, és ahogy említettük, a szerződés teljes életciklusára meg kell fogalmazni, vagy alkalmazni kell ezeket az elvárásokat. A felvigyázói keretrendszer ki fog terjedni arra, hogy az IKT szolgáltatókkal kapcsolatos koncentrációs kockázatokat értékelje, és ebben az anyagban még kulcsfontosságú szerződéses követelményeket is meg fognak határozni. Ezek a követelmények ki kell, hogy terjedjenek a szerepekre, szolgáltatásokra, szolgáltatási szintek meghatározására. Meg kell határozni az adatok tárolási helyét, meg kell határozni az adatok, személyes adatok elérhetőségét, rendelkezésre állási követelményeit, sértetlenség, biztonság és védelmi intézkedéseit. Elő kell írni a harmadik fél szolgáltatók jelentési kötelezettségeit, a felmondási időt szabályozni kell, a TPP-ket, ezeket a harmadik fél szolgáltatókat szerződésben szükséges közreműködésre kötelezni, ki kell kötni az ellenőrzés jogát, mint az igénybevevő intézmény, mint pedig a felügyeleti hatóságok számára. És a szerződésben kell a felmondási követelményekről, az exit stratégiáról is rendelkezni. A felvigyázói fórum
Unióbanak az Európai Felügyeleti Hatóságok lesznek a tagja, ezek az ESA-k, valamint a Nemzeti Felügyeleti Hatóságok, és ezt fogják majd kiegészíteni a Nemzeti Felhő Hatóságok is. Ők szavazati joggal nem fognak rendelkezni. Ez a felvigyázói fórum fogja meghatározni a kritikus szolgáltatókat, ez fogja majd előírni a felvigyázói programot, és fogja támogatni a vizsgálatoknak a megvalósítását. A harmadik félszolgáltatókkal kapcsolatban lesz kivételkezelés. Ha egy harmadik félszolgáltató más felügyeleti keretrendszer alá is tartozik, akkor mentesülhet a DORA alól, de a felhőszolgáltatók esetében ez nem lesz releváns, tehát ők mindenképpen a DORA hatája alá is fognak majd tartozni. A harmadik félszolgáltatók dönthetnek úgy is, hogy önként alávetik magukat a DORA-nak, akkor is, hogyha nem minősülnek kritikusnak, ez esetleg jó vehetik magát a kiszolgált intézmények körében, hogyha egy ilyen vállalást tesz egy szolgáltató. Ebben a szabályozói környezetben utolsó elemként említeném meg az ENISA-nak a felhő szolgáltatások tanúsítási keretrendszerét, ez az EUCS röviden. Ez 2020 végén jelent meg nyilvános konzultációra, és ez a felhőszolgáltatások kiberbiztonsági tanúsítására hivatott ez a keretrendszer. Tehát egy felhőszolgáltató jelentkezhet az ENISA-nál, hogy szeretné a szolgáltatását tanúsítani, és ez pedig kidolgozott egy komplett követelményrendszert, kontrollrendszert, amit az egyes, ezekre a szolgáltatásokkal kapcsolatban értékelni szükséges. A szolgáltatással kapcsolatban meghatározzák, hogy ott milyen bizonyossági szintet várnak el, tehát legyen ez egy alap, egy jelentős vagy egy magas bizonyossági szint, és ehhez megfelelően kalibrálja az ENISA ezt az ellenőrzési módszertant, ezeknek a kontrolloknak a körét, ezekhez a bizonyossági szintekhez lövi be, és végrehajtott teszteknek a módszereit is a bizonyosságszerzési szinthez igazítja. És hogyha ezen egy szolgáltatás sikeresen átmegy, akkor kaphat egy tanúsítást az ENISA-tól, és akkor ez egy nagy könnyebbséget tud jelenteni majd az intézmények számára, hogyha egy központilag tanúsított környezetben tudnak majd a felhőszolgáltatások között válogatni, és olyan tanúsítási keretrendszer alapján tanúsított szolgáltatásokat vernek igénybe, mely transzparens és egységes az egész piacra vonatkozóan. Tehát ezt mi támogatjuk, ezt az ENISA-s elképzelést. Mit hoz a jövő? Az előző előadásban is elhangzott, hogy a felhőszolgáltatások dinamikusan növekednek, mi is ezt látjuk a Nemzeti Bank oldaláról. Mi elvárásunk az annyi, hogy ez kontrollált, ellenőrzött, biztonságos módon valósuljon meg az intézmények körében. Látható, hogy a nagy felhőszolgáltatók koncentrációs kockázata megnő, ez az egyes intézmények lehet, hogy nem is érzékelik, de felügyeleti szempontból jól látható, hogy tömörülnek nagyobb felhőszolgáltatóknál intézmények, ami aztán akár az egész pénzügyi szektor szempontjából kockázatot jelenthet, hogyha az adott nagy felhőszolgáltató elérhetetlenné válik, vagy valamilyen probléma adódik a szolgáltatásaival kapcsolatban, tehát ezzel külön foglalkozni szükséges. És úgy látszik, hogy előbb-utóbb a nagy felhőszolgáltatók is felügyelt intézménnyé fognak válni. Hát a végén még a hivatkozásokat meg lehet találni, és köszönöm szépen a figyelmet, hogyha kérdés van, akkor szívesen válaszolok.